16 éven aluliak számára nem ajánlott. Csak vicceltem. Mondja, várja, 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 16. Hát nem húzzuk ki ezt a üzét? Nem kell. Hát azt nem tudod, egy gömcsük, vagy gardán csuklóra van rákötve. Ilyen csuklóra. Most minek húzzam én ezt? Az nem zavar senki szerintem. Legalábbis engem biztos, hogy... De jó, hogy kitörött az ablak. Miért? Hát, most bár tudom tenni oda a kulcsot. Ja. Az a jó édes! Oké. Azt meghúztam. 24 kiloponttal. Már csak 22-vel kellene, de az öregem még nem adták a véletlenre. Bakker. Figyelj, tedd rá rendesen azt a kulcsot, mert... De itt ez az olajkinyomó, azért nem tudtam rátenni, mert ha azt eltöröm, akkor... Tetszik érteni. Na. Egy megvan. Ugye, ezt még nézegetni is nehéz, nem még emegetni. Na, ott né. Látod? Ott volt a hiba, semmi más baja nem volt. Ott né. Meglátja a kamera, ott néz meg, el volt törve a tömítés. És itt ment ki a tőcsavarra az üzemanyag. Nem az üzemanyag, a kompresszió. Hát meg az égéstármék is ott De várjál, nem itt fújt, várjál, itt az volt a tőcsavar, igen, ami názán jött ki. Igen. És akkor itt mivel, hogy el volt törve az a vasperem. De itt el is el van idéve. Hát de ha még jó, istenes az még csak istenes, mert itt egyben ja. fogja a kettő, de... Na mindegy, vegyük le ezt a hengerfejtömítést. Még ha nézegettük, nem. Letesszük a memlékben, ne szabad. Ott rajta egy pici lik, meg egy törés. Na, úgy nem volt neki sok baja. Nem mondhatnám. Jó. Szerintem most meg nem húzom meg a csavarokat direkt, hogy nyomjál valahonnan az olajat, mert akkor különben kurva egyszerű volna. Na, mindjárt jöhet a falusi nyomatékkult. Addig kézzel húzom. Itt a nyomatékkulcs. Akkor meg lesz a 22 kilopont, ugye? 22 is. Oké, ez megvan. Akkor egyet a másik oldalra középre. Na mi? Oké, ez is megvan a 22 kilopont. Akkor jöhet a következő.
Hozd az önérakot! Hozd az önérakot! Már? Annyi főd van, bassz. Hé, ebben vannak csavarok. Még van benne még. Mindig. Azt a kurva. Hát csak a Face Anton fődet hoztuk el mezőre, bazd meg. Ilyen sima szervós az izé. Gondolkodtam, figyelj, köpöd valamit. Köpök. Az egész testúlyommal egy 10 csavart alig tudok kihajtani. Ez a komolyabb alását. Hát, mit kapod? Honnan kaptál? A szervó nyomás, figyelj. Fogom a vésre. Dúl. Ezt az egyet ne vedd fel. Megmutasod a Mikinek a szívrohamot kap. De most azért is bebaszál. Az meg a bajta. Legyőz. Hát se kell, videót csak. Az egyszerű emberi. Valami hülye megette. Ezeket a picin csavarokat is valahol. Van a balakádja. Na, a következő. Azt a traknit követ kivennem, az is 10-es. Még akkor semmi rossz szólásom nem lenne, ha én tettem volna több. Mi ez a Magdara haló? Pöffászkedek, mint a köpöllégy a szaros talicskán, bazd meg. Na, tessék. Jó, meg kell kenni előtt a zsírra, ha mielőtt összerakod, hogy ne csusszon, tudod, meg ne rohadjon be. Ja, meg a videót megnézi, el is hiszi. Társát meg kell zsírozni. Vannak itt nem pici problémák. Na. Ja, az földőre van fogadva, hál' Isten. Már ugye itt a szervószivattyúja. Az a kormánynak a szervószivattyú, az a 4 ágú. Aha. 2 oda, azt hiszem 2 vissza, vagy valahogy így működik, aztán... Aztán nem lehet tőle külön van kötve, sokszor. Azt a mennyi vezeték. Mondom, hogy az 1005-ös Zsigulőban sincs sok. Itt még talán több is van. Ott az a 17-es valamit, azt megnéztem, hogy el lehet-e érni. No, jó, próba. Akkor már ennyi gaz. Úgy, azt igaz is dal meg, nem érdekes, se kuplunk, se darázsderék nincs benne, de azt igaz is megmaradnak jónak találni. Mindegy. Akkor figyelj, már ennyi. Jó van. Jenti, nézzük meg! Hogy elrendezzük. Azt a két fölsőtük, eztük, az összes ki van oldalt, fajtingóval. És itt van egy illesztőcsapon van már csak Igen. rajta. És az a lényeg az egésznek, hogyha az legyűn, akkor ma érdemes egyszer menni mértelepre, mert van annyi súly. Utánfutó. Arról sem, bedobjuk a Suzuki-ba. Az magas, tudod. Nem volt olyan 14-es szakkörül, hol mindig a lábam van néha. Látod, hogy azért itt van. Nem? De meg van. Adj. Itt. Jó, van lassan. Gáz mi az? 5. Na most lesz. Hogy? Na.
át kéne, akkor vagy a megye járnőnek. Jó, Zoli, menj a te. Menj a te. Innét leveszem. Még az olaj, nem? Ha nem baj, ott mondom, mert van bár. Na? Basszátok meg! Gyere, Pisti! Arra, nincs jó! Várjál, engedd el, fiam, gyere ki te! Gyere ki! Ola, közé! Hogy hallunk meg? Szivattyora, hopp! Mindjárt, emel! Zoli, csak azt a fajt emel! No! Hopp! Jó? Finoman le! Előre! Ja, azt a falit! Meg felé, Zoli! Aha! Jó, oké, faszom! Fasza, fenn van! Is van! Jó! Hú, basz meg! Jó, Zoli, nem sérült szerintem! Az nem, csak a nadrág. A növények hálány van. Hú, basz meg! Fogd meg! Úgy. Na, csak oda előre a francba. Király! Király! Ez a szarja meg még itt van. Jó, jöhet? Oké. Megvan. Csokoládja. Jó! Úgyhogy. No. Segítek rá a picit. Indíts! Indíts! Adjál rá gáz! Picit legyen gázik, határba jön a szivattyú, azt tekergesd a kormány! Tekergesd a kormány! Jó, hagyd így! Mennyi jár, az meg négybe itt egyenes, hogyan megy? Aztán már mindig megisszuk a jéget! Hű, én nem fogok utni. Még szöreges csak közben, mert kevés benne az olaj, tudod, még a levegőt kidolgozza. Jó? Öligommaltot ma keresztül ereszteni jön vele. Nézd meg, hol fog. Az a jó? Új, akkor próbálsz, mire vártál? Na, ja, tudom. 105 próbált. Ez most lassú. Jó, gyors. Bazd meg, valahogy jól csináltuk. Várjál, üres? Üres. Faszom. Jaj, basz meg. Mi van? Jó, meg kell még szoktam. Jó, akkor próbálj. Majd ebben még mindig kérdődik, hogy a harikét, erre mondtam. Ne megyünk terep szemlére. Ja. Menj arra megkörülni, arra még. Menjed eszik alá, valahogy. Menjünk arra is, meg arra is. Melyik karakter? 3, de mindjárt 4. Padlott neki! Működik. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3,
napszobának. Mennyi szó? Nem a... Kolos bicikli! Az intényi, ja. Kolos, nem? Intényi. Hát azért. Ennyire van az a fördő, meg az aranykokat körül. Valahogy tudjuk a birkéjét. Visszabaszunk kettővel. A véletlen lássuk, a kupunkadal az olé van, már nincs lebiztosítva a sasszem. Jó, de elég van, már egy szöget el. Várj meg elinni. Nem merül. Biciklire vigyázz, való oldallal emelő, vagy fordulj meg, ezt rájjál emelő, nekem mindegy. Na betoltunk. Igen? Milyen állal csönd van a hova? Jó. Nem sárban akarok visszahanni. Jé. Azt pöccsös. Jé vagy. Nek. Oszod be.